Mi történt? Megrúgdaltak. Álljál fel! Amúgy gatyád is kicsit olyan lett. Elestem. Az volt a lényeg, elestem. Egymásba elestünk, futottunk, futkároztunk, aztán én megbotottam abba a fába, Melyikbe? abba a szépbe, Aha, a oké. tujába, Igen. aztán utána megbotlott a saját lábába. Vagyis hát nem így volt szó szerint, hanem megfogta a lábát, mert rugdalt, aztán fölhúzta a picsába. Felhúzta a lábam, tényleg? Megfogtam, Nem. akkor kihúztam a lábad, nem tudom. Nem? Miért hazudsz? Nem. Akkor nem tudom, hogy volt. Vani meg van videón. Amúgy hogy volt, Déd? Hey! Nem áll, ne! De én hátra tollak. Brr. Amúgy ez tök cuki, de hát, hogy hazamegyek, szerinted Fater mit fog gondolni amúgy? Én abba hagytam. Na, mit mondasz apádnak? Amúgy még nem tudom, azt még nem gondoltam át, hogy mit mondok. Most amúgy ez egy jó gondol, tehát hogy ezzel most el kell gondolkodni, mi a fasz fogok mondani. Jó, akkor visszatérünk egy pár pillanat múlva, hogy elmondjad. Nem tudom. Szerintem azt fogom mondani, hogy párszor megcsúsztam biciklivel, és jöttem hazafelé a parkba, megcsúsztam az első fékemmel, és csúsztam egyet. És elestem. De akkor nagy foltokban lenne. Hát nagy fotókban van. Nem ilyen lábnyomatba. Nem lábnyom. Hát Először azért elestem. Oldalomra azt megpróbáltam megállni, azt csúsztam végig, mert vizes volt. Nem tudom, hazamegyek, levetközök, berakom a háztatásba, aztán... És még a kezed hogy lett olyan? Hát mondom, hogy elcsúsztam. Csúsztál. Azon meg akartam támadni, én vagyok. Várj, mutasd. Nem tudom, hogy mondani. Ja, milyen hangom van amúgy, de... Na igen, mutasd, hogy csúsztál el. Úgy csúsztam, Álljál fel és úgy mutasd. megfogtam, behúztam a féket, és geci, így csúsztam, aztán elestem a gecibe. Egy kérdekeztél. Próbálok halkan fölmenni, de hát, hogy nem a lépcsőkön, hanem a falon. Vagyis hát nem a falon, hanem ott a lépcső mellett. Az a baj, hogy hangos a lépcső, úgyhogy nem a lépcsőn fogok szerintem fölmenni. Jó tudni, igen. Ennyi. Én ennyit gondoltam. Aztán, hogy még mit rakok hozzá, meg mit rizsások, azt még nem tudom, mit rizsázok. Azt még nem tudom. De igen, mi volt a tyúkkal? Ja, a tikokkal. Geci felugrott a körítésre, bazeg, aztán elröpült az a nyoború tikkel. Geci, ott kergettük, azt nem tudtuk